jobbra, és ott az a tisztábbik fele a pályának. Mellette Sebastian Vettel, Fernando Alonso a harmadik, Felipe Massa a negyedik rajtkockában, Paul di Resta az ötödik, Adrian Sutil a hatodik helyről várja a rajtot, Mark Webber a hetedik, Kimi Räikkönen a nyolcadik rajtkockában, aztán Lewis Hamilton és Jenson Button a további rajtsorrend. Stefano Domenicali, a Ferrari csapatfőnöke is figyeli rendkívül jó helyről rajtoló pilótáit. Alonso tehát a harmadik, Felipe Massa a negyedik, a második rajtsor a Ferrarié, de a polpozícióban Nico Rosberg, mellette bal oldalon pedig Sebastian Vettel. Rosberg egy picit már talán be is fordította az autóját. Következzen tehát a Bahreini Forma 1-es nagydíj rajtja. Kialszanak a lámpák, és Nico Rosberg jól jön el. Sebastian Vettel meg tudja tartani a második helyet, talán be is tud szúrni Nico Rosberg mellé. Nem, Nico Rosberg tartja az első helyet, de Fernando Alonso kívülről autózik, és körben autózza Sebastian Vettel. Alonso el tud fordulni, Fernando Alonso eljön a második helyre. Sebastian Vettel veszít egy pozíciót, és ha jól láttam, Felipe Massa is, mert ott van az egyik Force India, Felipe Massa és a Force Indiák egymás között. A két Force India Felipe Massát fogta szendvicsbe. Nico Rosberg, Fernando Alonso, aztán Vettel a harmadik, és ott jön a Force India, majd Felipe Massa. Massa mind a két Force India mögé csúszott, most visszakerült az egyik elé, itt pedig Vettel továbbra és Alonso, és megelőzi Alonsot. Vettel visszaszerezte a pozíciót. Fernando Alonso egy pozíciót nyert, és aztán veszített egyet, és ott van Adrian Sutil autója, mint hogyha meghívásodott volna. Igen, a jobb eleje nem túl egészséges a Force Indiának, Adrian Sutilnak, vagy ki kell állnia végleg, vagy valahogy vissza kell evickélnie magát a box utcába. Defektet kapott, ha jól láttam, Sutil. Nico Rosberg tehát vezet. Sebastian Vettel a második, Fernando Alonso a harmadik, Paul di Resta a negyedik, Massa pedig az ötödik helyen jelen pillanatban. Itt pedig a hátsó traktusokban a két kétörrend támadja egymást, elsősorban Pitt támadja az előhaladó Guido van der Gardét. Webber a hatodik, Räikkönen a hetedik, Button, Perez, Hamilton az első 10 sorrendje. Hamilton is veszített egy pozíciót. Nagyon közel van egymáshoz Nico Rosberg és Sebastian Vettel, de Alonso sem szakad le. Még nem lehet használni, ugye az első két körben nem lehet az állítható hátsó szánikat használni, tehát most erőből és normál szélárnyékból kellene megoldani a Vettelnek. Rosberg nem tudott ellépni az első körben, a rajtot követően. Ez tehát az első kör, még mindig nem használhatják a hátul lévő pilóták.